rádióba, bemondták, hogy egy mamika, 90x éves mamika, ugye elég jól kezeli a közösségi médiát, és ezen felbuzdulva az egyik unokájáról felrakott mindenféle képet a létező összes platformra, és feljelentette talán unokája vagy a szülei, nem tudom, a gyereknek, feljelentették, és napi nem tudom, x dollárt kell fizetni, vagy valami ilyesmi. Ez egy büntetést kapott. Hát ennek kapcsán gondoltam beszélni arról, hogy egész egyszerűen nem értem ezt a jelenséget, hogy miért nem szeretik emberek, ha kép készül róla, illetve pontosan értem, csak nem tudom megérteni, hogy miért van erre szükség, vagy emberek miért gondolkodnak így, hogy ha kép készül róluk, akkor csak úgy, mondjuk random, vagy videófelvétel, csak úgy random, nem semmi extra szituációban, csak maga az, hogy videófelvétel készül, vagy fotó készül, ettől már ők ki vannak készülve idegileg teljes mértékben. Tehát, hogy egyáltalán is miért és hogyan. És tehát így, ne őrülünk, ne készüljön semmi. És megy a hiszti. Amikor a fényképezés megjelent, amikor megjelent, tehát amikor feltalálták, meg kitalálták, hanem amikor effektíve megjelent így az emberek között fényképezőgép formájában, akkor nagyon-nagyon-nagyon sokan, ugye nyilván elsősorban vallásos emberek, ők mindig le vannak egy kicsit maradva, nem kicsit, azt hitték, és itt nem az indiánok, meg mit tudom én, tehát nem, mindenki, teljesen mindegy, minden ember azt hitte, aki olyan szinten állt, hogy hát ellopják a lelkét. Én megmondom őszintén, tehát hogyha őt lefotózzák, akkor azzal ellopják az ő lelkét. Tehát így. Megmondom őszintén, nekem mindig ez jut eszembe erről. Mikor azt látom, vagy hallom, hogy valaki nem hagyja magát fotózni, vagy videózni, jaj, mert most akkor hova fog ez elkerülni, és most édes istenkém, és most akkor mi lesz? Tegnap volt nálam épp egy egyébként nagyon kedves megrendelőm, aki már visszajáró megrendelő, már régóta jár hozzánk. Kazetta másoltatás, tudjátok? Videókazetta digitalizálás, és azt mondta, hogy van itt 2 kazetta, ami nem kerülhet fel a felhőbe, amúgy felhőbe kéri a másolást, van itt 2 kazetta, ami nem kerülhet fel a felhőbe. És mondom, oké, semmi gond, maximális diszkréció van, ám bátor elmondta meg, hogy a felhőbe csak én látom ugyanúgy, mint másolásnál, tehát ugyan mindegy, mert hogy mi nem olyan felhővel dolgozunk, mondjuk ennek nagyon megörült. Tehát ez egyedülálló egyébként Magyarországon, meg lehet, hogy nemzetközi szinten se sokan vannak ilyenek. Mert ugye általában akik mások, azok általában ilyen médiások és nem értenek hozzá, és maximum más céget felbérelnének, de az egyrészt sokba kerül nekik, azt nem azért se teszik meg, oda a diszkréció, akkor tök mindegy, tehát akkor megint mások látják. Tehát ez elég egyedülálló, nem ez a lényeg. Ezt elmondom neki meg minden, és akkor mondja, hogy de akkor se kéne, föl kell az internetre, meg... És mondom, mégis, tehát mi ez a... De mondjuk magától is elkezdtem mondani, hogy hát ezen az ő gyerekei 3 évesen pucéran láthatók. Nem tudom, érthető-e. 3 évesen pucéran láthatók, és ez volt a gond. Na most ezek olyan emberek, nem közéleti szereplők, de hát sokra vitték, de anyagi tekintetben vitték sokra ezek az emberek ma már, tehát ugye nyilván ezek ma már felnőtt emberek. Idősebb, akiről beszélek, az ügyfél, idősebb, és maximálisan felnőtt emberek, gyerekekkel már, meg stb. Tehát nem érthető dolog, de 3 évesen pucéron láthatóak ezek az emberek. Még mindig hagynék időt, mert nem tudom, tehát lehet, hogy valakinek ez így... Tehát ha megnézed, hogy hány 3 éves pucér gyerek látható akár YouTube-on vagy bárhol, és miért érdekelne valakit jobban ez a felvétel, mint bármi más, ha akár így kiraknál YouTube-ra. Tehát most mondtam egy nagyon szélsőséges példát így publicba. Hadd menjen publikusba ki. Ki a jó fenét érdekel őszintén, gyerekek? Hogy most
az kicsoda, meg micsoda most, Istenem, 3 éves gyerek, hát jó, hogy hát egyértelmű, hát minden 3 éves gyerek pucéron szaladgál, az az egészséges, az a normális. Tehát ha beöltözteted a gyereket, olyan beteg lesz, hogy nem igaz. Hát szaladgál, persze, egyértelmű. És tehát semmilyen, tehát a magam szemszögéből bármilyen módon megvizsgálva a dolgot, nem tudok olyan indokot mondani, hogy akár publikba is miért ne lehetne föltenni. És megy ez az is a celebeknél is, hogy az emberek, hogy jó, hát fölrakja a gyerekét, és a gyerek nem tud tiltakozni ellene, és akkor mi a tökön van? Mit rakott föl? Az, hogy pucian szaladgálja 3 éves gyerek, a legtermészetesebb dolog a világon, az jó Isten szerelméért. Ha valaki a pornóját rakja föl, bár el fog jönni az az idő, amikor már az is higgyétek el. Tehát el fog jönni az az idő, amikor már végre eljut az ember arra a szabad szintre, hogy nyugodtan föl lehet majd azt is rakni teljesen full publicba. Bár mondjuk ugye nem úgy látszik, mert nem elfelé tartunk, mert ezek a kicseszett, gyenge, tényleg szellemű emberek, akik most jelenleg irányítják a világot, az elképesztőek. Tehát valahogy borzalmasan bosszantó, ahogy gondolkodnak a világról. Na mindegy, de el fog jönni, mert az ember elér arra a szintre. Tehát, ha megnézitek, tehát stikába mennek ezek a dolgok, hát most gondoljatok abba bele, tehát ugye megy a hiszti állandóan, hogy jaj, megjelenni, meg ezt nem lehet, meg azt nem lehet, miközben levitték a korhatárt, ugye a szexualitásban levitték 14 évre a korhatárt. És egyébként a természet a nőknél 12 éves kornál húzza meg a határt. A 12 éves kortól, tehát a biológiai érettség akkor következik be. Akkor miről beszélünk? És akkor megy a hiszti, hogy jaj, így, meg úgy, meg 18 év, meg 21 év, meg mit tudom én, mi? Gondoljatok be, hogy azért ezek mennek ám stikába, tehát amiről nem feltétlenül tud mindenki. Miközben kifelé meg azt mutatjuk, hogy hát igen. Ebben a marha nagy liberalizációban, épp hogy ilyen náciknál is durvább kötöttségeket határoznak meg ezek a fennállai liberális emberek, és észre sem veszik, hogy gyakorlatilag olyan szinten leszabályozzák a világot. Most nézzük az EU-t például, hogy mit művel. Ez a fennállai liberális EU mit is művel, tehát hogy ez sem szabad, az sem szabad címszóval, stb. Amit ő úgy gondol, tehát ami neki tetszik, nyilvánvalóan teljesen mindegy, hogy ez másnak jó vagy nem, azt nem szabad. Azt nem szabad. Betiltani a magyar szót, azt lehet. Ami a legnácibb intézkedések egyike, mert gyakorlatilag ezzel egy nemzetet nem csak megbélyegeznek, hanem gyakorlatilag ellehetetlenítenek. Azt lehet. Náci intézkedéseket hozni, azt lehet. Hiszen ők is azt csinálják. Tehát az EU is ugyanezt csinálja. Ezeket nagyon jó lenne észrevenni. Megint messze jutok, de higgyétek, hogy ezek a dolgok rohadtul összefüggenek. Tehát az emberek gondolkodásáról, azt is emberek irányítják az EU-t, tehát arról próbálok beszélni nektek, hogy mennyire elképesztően elfajzott, elkurvult, idióta emberek vannak, és hatalmi pozícióban, sajnos. Sajnos nem ezeknek az embereknek kellene irányítani a világot. A baj az, hogy aki magasabb szintre jut, kicsit gondolkodásban, szellemileg, értelmileg, az nem akarja. Tehát az eszágában sincs ilyesmi. Tehát semmit sem irányítani. Tehát abszolút. Mert nyilvánvalóan a saját gondolkodásmódja mond ennek ellen, vagy áll ennek ellen, hogy ő bármit is irányítson, vagy bármi is úgy történjen, ahogy ő szeretné, mert tudja azt, hogy ez nem helyes. Hát, hogy aztán minek kéne lennie, beszéltünk itt anarchiáról, meg ilyesmiről egyébként, mert az is egy érdekes elképzelés, hogy anarchia, csak nincs felkészülve még rá az emberiség. És egy jó elképzelés lehet akár. Nyilván az, hogy mi lenne, ha az, senki nem lát, senkinek nincs üveggömbje, amiben ezt láthatná, hogy mi történne, meg hát nincs értelme, a jósolgatásoknak nincs értelme, de na, mindegy is, vissza az eredeti témához. Ami végül is nagyjából ennyi, meg elmondtam nagyjából, amit gondoltam hozzá adalékként, hogy azért basszuskulcs, gondolkodjanak már egy picit, megint a nem gondolkodás. Tehát picit is gondolkodni, az ember rájön, hogy a jó fenét érdekel, tehát most nem, ez az ember, aki így gondolkodik, tehát erről beszélek mindenkiről, aki így gondolkodik, hogy ő, tehát az ő fotója, őt érdekli egyedül. Értitek? Ez az elképesztő. Nekem az egy vadidegen ember, neked, ha megnéz egy ilyen
akár fotót egy ismertebb emberről, vagy valami, neked ez egy vadidegen ember. Mit foglalkozott-e vele, hogy az mondjuk előkerül egy gyerekkori fotója, vagy valami? Hol érdekel ezt téged? Tehát ezzel már megint csak az idióták foglalkoznak. Eleve a celebvilággal csak az idióták foglalkoznak. Mármint abból a szempontból, hogy rajongás, vagy bármi. Vagy hogy mit csinál egy ilyen magyar celeb, aki tényleg egy utolsó senki valójában. Tehát ezzel csak idióták foglalkoznak. Csak olyanok, akiknek az értelmi szintje az békasegge alatt van kb. Kettővel. Szóval a lényeg az, hogy egy picit gondolkodnak, ezek az emberek talán rájönnek, hogy mi értelmet titkolózni, meg mit tudom én. Itt van, mondom, a videózás. Nem az, hogy titkózás vagy valami, tehát értitek, nyilvánvalóan az ember nem mond el mindent, mert nem tartozik mindenkinek. Na de az, hogy most egy videóban elmondanom a véleményem, vagy mit tudom én, elmondom, hogy hogyan gondolkodom, meg egyáltalán, vagy kiállok a nagyvilág elé. Meg ez is, ja igen, mert hogy ugye, igen, ezt a szegmest nem mondtam még el. Ugye ennek a lényege általában az, hogy jaj, hogy nézek ki. Hát ugye én azért, tudjátok, én azért videóztam, fotóztam sokat, tehát azért találkoztam ám ezzel a jelenséggel, brutálisan sokszor. És én mindig mondom, jaj, ne fotózz meg, most ne videózz meg, most hogy nézek ki? Hát most bocsánatot kérek, hát így úgy nézel ki, ahogy. Hát kit érdekel, hogy nézel ki? Hát most basszus kulcs, hát most csináltatni akarsz egy gyors plastikai műtétet, vagy milyen nagy terv, hogy jobban nézzél most, tehát, vagy érted, vagy azon, hogy akkor ne videózzon senki? Ez hogy? Hogy nézek ki? Úgy nézek ki, ahogy a jó büdös francot érdekel, hogy mit írnak a tokámról, meg mit tudom én. Basszus, aki ezen a szinten van, az az ember, az konkrétan, sziasztok, az konkrétan óvodás szinten megrekedt. Tehát aki még mai napig a külsővel foglalkozik, hogyan öltözik valaki, hogyan néz ki, milyen a haja, milyen a sminkje, milyen a pofázmánya, az az ember az óvis szinten ragadt meg, még csak nem is iskolás szinten, mert még a kisiskolás is már túl van ezen, tudjátok? Tehát óvis szinten ragadt meg, óvodás az a gyerek. Most onnantól kezdve mi a francot érdekel engem a véleménye? Hogy mi a francot érdekel engem az az ember, aki ilyen szinten van agyilag még, ilyen szinten megrekedt, hogy jaj, a másik hogy néz ki? Hogy ő hogy néz ki? Komolyan. Az egyik se foglalkozik, hogy mi van ideben. Azzal nem, mert abban energiát kell fektetni. Az, hogy kisminkeld magad, meg megveszed a drága ruhát, az csak pénz. Megvetted, az utolsó hülye is meg tudja csinálni, nyilván. Tehát azzal világon semmi gond nincsen, bárki meg tudja csinálni, nem kell bele se időt, se energiát, se semmit fetszölni. Kérem szépen. Borzasztóan egyszerű. Hello! Borzasztóan egyszerű, kérem. Nem igaz? Hát ez a legtisztább. De az, hogy mondjuk esetleg tanuljál, ismerd meg a világot, infókat gyűjtsél a világról, gondolkodj. Hát milliószor elmondtam már, de erről szól a csatornám, gyerekek, alapvetően. Úgyhogy ne csodálkozzatok. Aki főzős csatornát néz, az ne csodálkozzon rajta, hogy recepteket megcsinálnak benne, mert ugye erről szól a csatornát. Ez meg erről szól, hogy elsősorban erre szeretnék buzdítani titeket, hogy gondolkodjatok, ne legyetek ilyen hülyék, mint ezek az emberek. Tehát most itt arról a rétegéről beszélek, akiről beszélek, hogy ő nem szeretné, hogy őt videózzák, vagy fotózzák azért, mert nem gondolkodik abban, vagy nem gondolkodik, hogy na és akkor mi van. Tehát erre lyukadnak ki, ha előbb-utóbb, hogy most jól látni fognak, és akkor mi van. Tehát most komoly, és akkor hisztérikusan takarja ki magát, meg ilyenek. Lehet, hogy mert ezt látta a tévében a celebektől, vagy én nem tudom, mert ott ez így szokás. Ez a műbalhé. Nem tudom, de ne legyetek hülyék, gondoljatok abba bele, hogy lefotóznak, levideóznak, és akkor mi van. Kompromitáló a szituáció? Nyilván nem, hogyha csak ülsz, beszélsz, vagy nem csinálsz semmit, vagy mit tudom, és jó, és felhasználhatják ellened, vagy valami. Kicsoda? Mire? Mikor? Miért? Jó, soha nem lehet tudni, hogy a jövőben meg mit tudom én, meg miniszterelnök lesz, akkor mi? Akkor elmagyaráz az embereknek, hogy akkor még nem voltam miniszterelnök, 1, 2, ne haragudj, de akkor ez vagy te nem, ez voltál, akkor te nem, mert azért nagyjából a valóságot adja vissza a videó, meg a fotó, nem ez voltál. Vagy most tényleg ilyen híres szerbeket, nagy szokás például paparazzóknak szokás, hogy a celeb nőket
Tehát ugye jellemzően filmszínészek, meg mit tudom én, ezeket most mondjuk jellemzően az USA-ban, ezeket fotózgatják, hogy kijönnek az óceánból megmártózva, és akkor hát gyakorlatilag ugye ázottveréb, meg mit tudom én, szóval azért tudjuk, hogy azért az nem a nőiesség csimborasszója, amikor mondjuk egy nő mondjuk akkor kijön, és akkor ott a bikini, meg minden cafatokba lóg rajta, meg mit tudom én, és akkor direkt így, meg akkor hasa is, meg minden nem húzza be, és a többi. És komolyan, tehát így ezen élvezkednek, tehát és a hülyék meg ezeket nézik, és erre vevők, és kommentelik a sok izét, hogy így néz ki valóságban. Tehát ez számomra ez a totális elmebaj, arra úgy. Tehát számomra ez a szint, ez mindennek az egyik legalja. Az egyik olyan dolog, ami a mindennek a legalja. Tehát én ezt így értékelem, mert hogyha egy picit gondolkodnánk ezek az emberek, akkor így meg se nézve, eszükbe nem jutna, tehát ilyesmit. Tehát maximum tájékozódás szinten, hogy igen, ilyen van a világban, és mennyi hülye van. Tehát maximum olyan szinten érdemes ezt megnézni, hogy tájékozódjál róla, hogy na ilyen is van. Tehát azért mondom, hogy a másik oldalról is, tehát akinek ennek felvevő piaca, vagy közönsége, a másik oldalról is van baj rendesen. Tehát azért, aki erre vevő, az sem teljesen komplett. Sőt. Ugye hát nyilván a paparazzo csak dolgozik, tehát ő kiszolgálja nyilvánvalóan az igényeket, amiket egyébként ők maguk teremtettek, de ezt most hagyjuk. Vagy például ez is, látjátok, szégyelhetném azt, hogy na tessék, videóimban kifolyom egy csomószor az orromat, valaki azért is elnézést kell, hogy köhög, vagy kivágja. Sokaknak az probléma, hogy nem papír zsebkendőt használok például, nyilván. Tudom, az életben is, tehát nem kell videó. Tehát tudom, hogy sokaknak ez probléma, például, hogy miért nem használok papír zsebkendőt, mert hogy én meg rongy zsebkendőt használok. Igen, én ezt szeretem, ez van megszokva. Amolyan használok papír zsebkendőt is, allergiás vagyok a papír zsebkendőből, ezek a kis szálak, amik kijönnek, felszívom, belekerülnek az orromba, benne maradnak, hogy kitörlöm vele, és ettől mondjuk tüsszögök. Tessék, például teljesen gyakorlatilag haszna van ennek, vagy gyakorlatilag magyarázata van ennek, ezért használok még normál rongyzsebkendőt. Kinek ez a normál, kinek az, egyébként is ehhez vagyok hozzá, hogy engem ez egyáltalán nem zavar. És nyilvánvalóan sokakat megzavar. Nincs kivasalva, mert a párom nem szeret vasalni, és akkor mi van? Ki a tökömet érdekel? Arra figyeljetek, hogy mit mondok. Akit érdekel ez a csatorna, meg érdeklek én, attól elvárom, hogy arra figyeljen, amit én mondok. Még akkor is, hogyha abból a célközönségű, nyilván több célközönsége van, de még hogyha abból a célközönségű, aki kicsit egyszerűbb, onnan származik ez az ember, vagy onnan jön ez az ember, aki kicsit egyszerűbben gondolkodik, stb. Neki pláne tök jó lenne esetleg, hogyha odafigyel, amit mondok, én azt gondolom. Tehát nagyon jó lenne, hogyha legalább ezen elgondolkodna, amiket mondok, aztán lehet, hogy azt mondja, hogy hát, tényleg lehet, hogy így kéne, vagy lehet, hogy ezt már jók vagyunk. És akkor már volt értelme tépni a számot, értitek? Tehát most is én azt gondolom, hogy aki ilyen típusú automatikusan, hogy ja, ne, álljon le a hisztivel, picit gondolkodjon már el rajta, hogy mi van akkor, hogyha most felveszik, hogy ő akár eszik, vagy mit tudom én. Értitek? Mi van akkor? Én bármikor vállalom az összes videómat, akármikor készült. Tök mindegy. Vagy bármikor vállalom a fotóimat. Hát egyébként akarok majd fotókat is előkerestem, aztán van a videók, meg minden belőle, de hát megmondom őszintén, kurva kevés fotó. Ott nagyon kevés fotó készült, és hogy az életemben is, hát hogy mondjam, volt fényképezőnk, meg minden szívszar, de valószínűleg majd onnan is fogok mutogatni, de mondjuk értelmetlen, mert ezek csak nekem esetleg mondanak valamit, most vadidegeneknek, most megint látjátok, most csinálok egy videót, mondjuk bemutatgatom az életemet fotókban, vagy a régi fotóimat, minden. Ki a jó büdös francot érdekel? Őszintén. Tehát bemutatom magam, hogy mit tudom én, kakilok a bilin, meg mit tudom én, ott vagy. Lehet jó, aki mondjuk követ, vagy ismerősöm, neki lehet, hogy ez egy jó pofa dolog. De ennyi. Tehát Isten igazából a többiek maximálisan leszárják, lássuk be. Tehát, mert nekik egy idegen vagyok, hol érdekli őket? Például a kutyám se érdekel senkit. Tehát annyira kevés a kutyás videóim nézettsége. Tehát értitek, azt is maximum ismerősök nézik, meg mondjuk ismerik a Johnnyt, mit tudom én, tudják, hogy aranyos, meg minden, van valamiféle személyes kontaktus, van valamiféle személyes ismertség, és ennyi, és ezért nézik meg. De egyébként ki a jó büdös francot érdekel? Tehát senkit. Tehát kit érdekel valakinek a gyereke, meg mit tudom én, hát gyerekek, hát én meg speciál több ezer, nem tudom, talán már 10 000-es nagyságrendű, ami 2001 óta csinál. Több ezer, annyit biztosra merek mondani, fürdetéstől kezdve, születésnap, meg az anyám kínját láttam, higgyétek el, ágyba fektetést, mi ez Isten ez, karácsony, nem jut eszembe, nehéz szó.
Tehát meg ilyeneket láttam. Több ezret. Hol érdekel engem az 1001. szerintetek? Nekem ezek csak videó minőségek, tehát videót kell néznem, azt kell néznem, hogy milyen minőség. Az, hogy mi van rajta, olyan szinten nem érdekel, nem hiszitek el, olyan egyforma életek vannak rajta. Nagyon egyforma életek vannak rajta, higgyétek el, tök egyforma az összes videó. Hát hányszor van olyan, hogy 2 állomáson, vagy régebben több állomáson is egymás mellett másoltam ezeket. És ugyanaz volt rajta. És hirtelen azt hittem, hogy jó ég, összekevertek a kazettek, ami nem történhet meg, mert olyan módszereket használok. És nem akartam elhinni, hogy tök egyforma gyerek, tök egyforma szituációban, tök ugyanolyan ágyba. Mert miért? Mert akkoriban 30 évvel ezelőtt, meg 25 évvel ezelőtt olyat lehetett kapni, és mindenkinek csak olyan volt, vágjátok? Olyan, hát ugye nyilván kék színű a fiú, rózsaszínű takaró meg pokróc a lány, és ugyanaz a kiságy, ugyanaz a minden, ugyanaz a pelenka, meg ugyanaz minden. Értitek? Mert egyféle pelenka márka volt, meg mit tudom én, minden ugyanaz. Ugyanúgy nézett ki, a szoba ugyanolyanra van hengerelve, meg mit tudom én, mert mindenki ugyanolyat csináltatott. Abban a korszakban ez így ment, így működött, és tök egyforma minden. De mindenki a sajátját úgy félti, mert ő ismeri. Tehát ő ismeri azt, aki a képen van, ő ismeri, aki a videón van, és azt gondolja, hogy ez másnak is ugyanazt jelenti. De nem! Más leszarja, higgyétek el, nem érdekli. Nem érdekel más. Másnak az egy vadidegen gyerek. Meg egy vadidegen akárki. Értitek? Meg te is vadidegen vagy másnak. Miért érdekelné őt, hogy mi van? Hát látjátok, engem, itt a csatornámon is alig van látogatottság, meg itt a videóimnak, meg minden. Akkor van 10 000-es, meg mit tudom, amikor valami technikai dolgot mutatok be, de arra külföldről is érkeznek, mert benne van a típusszám. Tehát az már nemzetközi szintű videó végül is, még akkor sem magyarul pofázok benne. És egyszerűen a többi videómon senkit nem érdekel, hogy én mit gondolok a világról. Azt a 60-65 embert, akik jellemzően megnézik a videómat, maximum 70, ennyi embert érdekel. Ezek nagyjából az ismerőseim. De hogy valamilyen szinten ismernek kollégák, vagy valami ilyesmi, vagy láttak már valahol. És ennyi. Idegen nagyon kevés van benne, mondjuk nem is nagyon promózom a videóimat már az utóbbi időben. Amikor promóztam, akkor még érkeztek azért 100-120. Azokon van is olyan nézés, hogy 100, hogy maximum duplája előfordul. De ennyi. Tehát más nem érdekel, hogy én mit pofázok, értitek? Akkor miért kéne szégyelnem a zsebkendőt, a tokámat, most komolyan gyerekek. Értitek? Tehát, hogy kicsit ezen elgondolkodik az ember. De az se érdekel, ha 100 000 néznek, vagy 1 millió, vagy több millió, nem érdekelne. Ugyanazt nyomnám, meg ugyanígy nyomnám, meg ugyanúgy néznek ki. Meg valószínűleg ugyanígy nem nagyon vágnám a videóimat, csak ha muszáj. Mert egyszerűen ez vagyok én, ez van, vagy kell ez valakinek, vagy nem kell. És kész. Ennyire egyszerű a történet. És egészségtelennek tartom azt, hogy valaki megjátsza magát, vagy nem azt akarja mutatni, vagy állandóan csak sminkben akar mutatkozni, például most mondjuk a nőknél. Én értem, hogy a nőkben van egy alapvető hiúság, ezt maximálisan megértem, ez rendben van, de akkor is értitek, tehát vállalja már föl magát az ember, aztán én úgy vagyok vele, és aztán utána megszűnik ez is, hogy jaj, ne fotóz, meg jaj, ne videóz. Meg jaj, még ide tartozik, abszolút. Most láttam egy interjút egy nagyon híres, Magyarországon nagyon nagy híres rapper énekessel, már ha ez így egy mondatban, ezt a rapper meg az énekes ez elfér, aki talán a legnagyobb név, és már amennyire rapnek lehet nevezni, amit csinál, de nagyon sikeres, és hát ha már el is mondom azt, hogy van közünk egymáshoz, akkor már itt az ismerősen biztos, hogy tudják, hogy kiről beszélek, de mindegy is, nem akarom most nagyon nevén nevezni, mert felesleges is. És ez a szokásos dolog volt, hogy napszemüvegbe. És hát ugye a riporterem tett egy enyhe célzásra, hogy hát lehet, hogy nem kéne. És akkor levette, és csak hát már reggel nagyon fáradt vagyok, meg minden, a tökömet érdekel, baszki. Tudod mit? Akkor mondd el, hogy bocs, reggel vagyok, fáradt van, kicsit karikás a szemem, vagy valami, és le van tudva. Fél mondat, egy mondat, kész. Nem kell a napszemüveg, barátom. Se neked, se senki másnak. Tehát mit akarsz elfedni? Tehát most komolyan elfedni azt a halál természetes dolgot, hogy te reggel karikás szemmel ébredsz, és nem nézel olyan jó ki, mint délután, mit tudom, és sminkbe? Vagy a színpadon sminkbe? Normális vagy? És te egyébként még jó is gondolkodsz, barátom. Tehát még az a fajta ember vagy, akiről tudom, mert ismerlek, hogy a gondolkod, meg amiket hallok tőled, meg stb. Tudom, hogy te még egész intelligensen is gondolkodsz a világról,
és tök jó, amiket mondasz meg, amiket terjesztesz meg, én ezt nagyon csipázom, de akkor ebbe is gondolkodj bele. És ugye le is vetted. Tehát igazából ez szokás, tehát ez egy szokás csak, és sokan annak vagyunk a rabjai. Tehát ő is levette egyébként a szemüveget utána végig, mert rájött, hogy hát ez egy elég nagy fasság így. Már bocsánatot kérek, hogy interjút adok valakinek is napszemüvegbe. Tehát ilyen nincsen. Tehát a szemkontaktus az rohadtul fontos. Emiatt egyébként, nem amiatt, mert hogy egyébként tehát engem az se zavarna rajta enne. Csak ugye a riporternek is nagyon fontos, meg mindenkinek még online csinálja is az interjút, hogy szemkontaktus legyen. Ez fontos. Mert beszélgetsz valakivel, akkor ez nagyon fontos. Nekem is, én is egyébként, amikor vezetek, akkor nem olyan tudok a kamerában nézni, de egyébként meg igyekszem, meg látjátok, most is igyekszem arra fején nézni. És hát többnyire magamat nézem, mert ez is ilyen reflexzerű dolog, de nagyjából ott van a kamera is, úgyhogy igyekszem, hogy így legyen a történet. Tehát, meg hát ez alapvetően normális dolog, mert az életben is, akkor beszélgetsz valakivel, igyekszel a szemkontaktust tartani. Most viszont mennem kell, jó? Mert el fogok késni, úgyhogy ennyi lett volna erről. Megint csak azt tudom mondani, hogy gondolkodjatok már. Szevasztok!